Ez itt az Orient Express, az Ázsiai Kultúrák, Népek, Országok magazinja a civilradio.net-en. Salád Gergely vagyok, szerkesztő társammal, Lecsi Dórával együtt üdvözlöm a hallgatókat. Az interneten sok információt találunk Kínával, a kínai kultúrával kapcsolatban, ezeknek azonban nem mindegyike származik megbízható forrásból. Ma egy olyan oldalról, pontosabban blogról lesz szó, amely garantáltan hiteles írásokat közöl, és az egyik legjobb magyar nyelvű kínás oldalnak mondható. A Tusoló nevű blogról van szó, ezt megnyitva olvashatunk kortárs művészetről, divattörténetről, kínai nyelvtanulásról és még sok egyébről. A blog célja, hogy a magyar közönséggel megismertesse a kínai kultúra különböző aspektusait. Erről azonban meghívott vendégünk, a blog szerkesztője, Torma Laura, bizonyára sokkal többet tud mesélni. Laura az ELTE kínai alapszakán végzett, majd egy évet a Pekingi Idegennyelvi Egyetemen töltött ösztöndíjasként. Jelenleg az ELTE-n tanul, fordítótolmács mesterszakot végez. Az Orient Express adásainak elkészültét a Magyar Nemzeti Bank támogatja. Köszöntöm tehát a stúdióba Torma Laurát, Tusoló nevű blog szerzőjét, szerkesztőjét. Honnan ered önnél az érdeklődés Kína, kínai nyelv iránt? Miért lett kínás ember? Először is köszönöm szépen a lehetőséget, hogy itt lehetek. Ez egy vicces történet. Eredetileg nem terveztem, hogy Kínával vagy a kínai nyelvvel fogok foglalkozni. A nyelvészet, a nyelvekkel, idegen nyelvekkel való foglalkozás mindig opció volt. Aztán így megtetszettek a kínai írásjegyek, és így ennél mélyebb indokom nincs is rá. Most pedig itt vagyok. És a blogra, a Tusoló blogra honnan jött az ötlet? Ez nem saját ötlet. Az egyik szaktársam és legjobb barátnőm ötlete volt, hogy össze kéne hozni valami blogot, ahol összegyűjtünk kulturális érdekességeket, igazából olyasmiket, amik minket foglalkoztatnak a kínai kultúrával kapcsolatban. Aztán én elkezdtem, és hát most is írom. Honnan ered a neve, ez a Tusoló? Ez egy elég különlegesnek mondható, nem szokványos. Mi adta az ötletet? Nagyon sokat ötleteltünk, rengeteg néven gondolkodtunk, és az volt a cél, hogy kicsit vicces legyen, de mindenképpen legyen benne valamilyen utalás a kínai kultúrára. Egyébként sokan ezt nem veszik észre, de akkor így elárulom, hogy a tusból jött az egész, a tusolom. Jelenleg a blogon a háttérkép, illetve a Facebook oldalunkon a borítóképen is az írástudó négy kincse látható. Többek között ugye a tus is ide tartozik. Mi a másik három? Tehát ugye a tus, mármint tus kő, ez ugye szolid, szilárd formában szokott lenni. A dörzskő, amin ezt víz hozzáadásával szét szokták dörzsölni, hogy effektíve folyékony tust kapjanak belőle, illetve ott van még az ecset, a negyedik pedig ugye maga a papír, amire az írás készül. A célközönsége ki a blognak? Inkább laikusoknak írja, vagy inkább a szakmabelieknek? Ugye a Facebookon látom, hogy egész komoly kínes emberek is szoktak hozzászólni, kiegészítik, vitatkoznak, beszélnek róla. Ez egy nagyon érdekes kérdés. Eredetileg a szélesebb célközönséget akartuk megcélozni a bloggal, tehát, hogy mindenkinek szóljon, mindenki tudjon belőle valamit tanulni, de ne érezze azt, hogy ez egy nagyon elit fórum lenne, amiből esetleg nem ért semmit. Egyébként most is van egy ilyen kis kettősség. Vannak viszonylag komolyabb bejegyzések, és vannak általánosabb, szélesebb körű ismereteket tartalmazó bejegyzések is. Milyen témák jelennek meg a blogon? Általában egy sorozatok köré szoktam rendezni a témákat. Van nyelvtanulás, nyelvtanulási tippek, ehhez kapcsolódik a slang sorozat is, amiről nagyon sok pozitív visszajelzést kaptam. Egy másik nagyon népszerű téma a divattörténet, ez egészen az őskortól kezdve a mai napig, és még mindig futó sorozat, még nem fejeztem be. Illetve sokszor van még versfordítás, ezek sajnos kevésbé népszerűek, de én személy szerint nagyon szeretem csinálni. Illetve modern kortárs művészet is megjelenik még, valamint egyéb témák, nem feltétlenül sorozatszerűen, de például szimbolika, színek, stb.
melyek voltak eddig a legnépszerűbb bejegyzések, tehát milyen témák azok, amik igazán érdeklik az olvasókat? Ezt említett, hogy a versek azok kevésbé. Igen. Általában a gasztro témájú bejegyzések a legnépszerűbbek. Például, hogyha egy éttermet mutatok be, vagy egy étterem tulajdonossal készítek interjút, azok népszerűek szoktak lenni. Illetve azt vettem észre, hogy viszonylag népszerűek még a kisé hatásvadász témák is, így például a kínai higiénia nagyon népszerű volt, vagy a kínai fehérnemű. És önhöz mindezek közül mi áll a legközelebb? Tehát mivel szeret a legjobban foglalkozni? Mit ugye verseket említette? Igen, hozzám legközelebb a versek, versfordítások állnak, illetve a divattörténet, ami szerintem látszik is, ugye a bejegyzések számát tekintve is. Milyen gyakran frissíti a blogot? Minden héten, keddi napon szoktam általában a kedd délután. Akkor úgy van ezzel, mint mi az Orient Express-szel van. És bírja egyébként a tempót? Mert ugye ez egy ilyen szörnyeteg, amit folyamatosan etetni kell, mi a podcastnél látjuk, de hogyha tényleg ezt így vállalja, hogy hetente új anyagot készít, akkor azzal azért sok munka van, hiszen azért elég komoly posztok szoktak megjelenni. Igen, elég sok munka van vele, és néha nehéz. Általában vannak témáim, tehát van egy listám, amin több téma szerepel, és így szerencsére mindig ki tudok választani egyet vagy kettőt, amivel éppen következő hétre szeretnék készülni, amihez van kedvem. Illetve mivel ezek a témák egy ideje már fenn vannak a listán, ezért háttérkutatások, stb. Ez egyes esetekben akár több hónapot is igénybe vehet. Honnan jönnek az inspirációk, az ötletek, hogy miről akarsz éppen írni, vagy mivel szeretnél foglalkozni? Így nyilván bővített folyamatosan a listát, de hogy mi az a mozzanat, ami megfog téged? Általában több különböző felületen követek Kínával foglalkozó tartalmakat, és nem tudom, néha csak így egy-egy név, vagy meglátok egy képet, és megtetszik, és így próbálok utána járni, hogyha mondjuk kortárs művészetről van szó, hogy kifestette, milyen egyéb alkotásai vannak az illetőnek. Vagy mondjuk olvasok egy könyvet, feltűnik benne egy kínai vers, és akkor utána járok, próbálom megkeresni az eredetit, hogyha mondjuk nem kínaiul van. Vagy valahol látok egy ajánlást egy kortárs kínai szerzőről, akkor utána nézek. Általában így közösségi médián szoktam találni érdekes témákat. Vannak külföldi mintaképei? Tehát olyan külföldi oldalak vagy blogok, amiket így követ? Oldalakat kifejezetten nem. Egyes embereket szoktam követni, akik saját területükről osztanak meg tartalmakat, és ez esetleg érdekes lehet. A jövőben milyen témákat várhatunk a blogján? Vannak ugye a futósorozatok, a divattörténet az továbbra is lesz, bár most kicsit hanyagoltam. Gasztróval is szeretnék még foglalkozni, ugye az általában nagyon népszerű. Versfordítás mindenképp lesz, a slang sorozatot is szeretném tovább bővíteni, nagyjából ezek. Ön egyébként szokott főzni kínait? Tehát van ilyen saját tapasztalata a kínai gasztrológiával az alkotói oldalról? Nem, egyáltalán nem. Magyart sem tudok főzni. Nálunk otthon anyukám az, aki szokott kísérletezni ázsiai dolgokkal. Én megveszem a hozzávalót, ő megcsinálja nekem. A legutóbbi blog bejegyzése az mi volt? Csak hogy így betekintést nyerhessünk, hogy milyen gazdag világot képvisel a tusoló blog. A most keddi az a Kard és ecset második része volt. Ez versfordításokkal foglalkozik. Az első részben ókori szerzők voltak, akik így katonák is, illetve ezzel foglalkozó verseket írtak, vagy pedig emellett, de teljesen más témájú verseket írtak, és ennek a modern része, tehát így az 1911 utáni része volt most. Kicsit visszatérve így a közönséghez, van kifejezett rajongótábora a blognak, akik így mindig nagyon várják és figyelemmel követik az új posztokat, és rögtön reagálnak, és rögtön olvassák? Igen, van néhány ember, akik mindig szokták lájkolni, hogyha kiteszem Facebookra, hozzá is szoktak szólni. Ezek nagyon jól esnek, de egyébként az szokott meglepni, hogy mostanában valamilyen társasággal találkozok, és így ismerősök ismerősei is mondják, hogy ők is követik és olvassák, és mindig nagyon jól esik ezt hallani. Köszönöm.
生在哪里，我还年轻，我还年轻。他们都说我们把理想都忘在在那轻狂的日子里，我不哭泣，我不逃避。给我一瓶酒，再给我一支烟，说走就走，我有的是时间。我不想在未来的日子里独自哭着无法往前。Ez itt továbbra is az Orient Express, mai vendégünk Torma Laura, akivel a Tusoló nevű blogról, illetve kínai divattörténetről beszélgetünk a következő blogban, mert hogy, mint említette, az egyik szívecsücske a divattörténet, erről előadásokat is tartott az ELTE Konfucius Intézetben, illetve hát a blogon is több poszt foglalkozik ezzel a témával. Hogy akad be a kínai ruhák, ruházatok, divatoknak a története. Ön ugye alapvetően fordítással foglalkozik, tolmásfordító szakon tanul, és nem mondom, hogy nagyon távol áll ettől a régi kínai öltözeteknek a ruhája, de azért mégsem olyan nagyon közeli a kapcsolat. Két olyan meghatározó emlékem van, ami ebbe az irányba terelt. Az egyik az, mikor Kínában kint voltam cserekapcsolaton, és a kampuszunkon volt egy lány, akit minden reggel láttam hagyományos kínai ruhában elvonulni, abban járt az órákra is. Milyen nemzetiségű volt? Szerintem han, de nem ismer. Mármint, hogy a ruha vagy az illető. Mármint az illető, mert azért az nem szokásos, hogy kínai ruhában járnak. Ezzel nem egészen értek egyet. A modern hanfu mozgalom nagyon népszerű, és sokszor utcára is, napközben is ezt viselik, vagy esetleg munkába is. Szóval meglátta ezt a lányt, és... Igen, és ez így, hát először meglepett. Ezek elég feltűnő viseletek, a hétköznapitól nagyon eltérő, és nem akartam nagyon megbámulni, úgyhogy inkább később így az interneten néztem utána, hogy ez pontosan micsoda is. A másik emlékem pedig egy kínai tanárnő mondta, hogy az ő egyik volt egyetemi professzora, szintén tagja a modern hanfu mozgalomnak, és gyakorlatilag a mindennapi életben is ezt viseli, és hát onnantól kezdve tudtam, hogy létezik egyáltalán ez a hanfu mozgalom. Utána kicsit utána néztem, hogy konkrétan mi is ez, aztán megtetszettek maguk a ruhák, és meg akartam érteni a hátterét. És mi ez a hanfu mozgalom? A hanfu mozgalom a 2000-es évek elején kezdődött, akkor volt egy nemzetközi csúcs,
ahol választottak egy kínai ruhát, amit az összes résztvevő felvett, tehát a külföldi résztvevőknek is ajándékoztak egy szettet, és nagyon negatív online visszhangot kapott ez a ruha, amit kiválasztottak, ugyanis ez egy Qing-kori, azaz Manzhu viselet volt, tehát nem a többségi Han nemzetiséghez tartozó viselet, és gyakorlatilag ebből alakult ki ez a mozgalom, akik elkezdték kutatni a különböző dinasztiák, különböző korok viseleteit, és aktívan viselik is a napi életükben. De hol kezdted el, vagy hol kell elkezdeni a kínai divattörténet kutatását? Tehát most így elkezdted olvasni a kínai divattörténet című kötetet, vagy hogy kell ezt elképzelni? Hogy folyik nálad a kutató munka? Legelőször online közösségi oldalakról tájékozottam, amikor még nem értettem hozzá, csak nézegettem a képeket. Egy idő után a szem is hozzászokik, és rááll, és feltűnt, hogy vannak bizonyos ruhák, amik így stílusukban, szabásukban mások, mint a többi. És mondjuk kép aláírásként ott volt, hogy ez éppen egy szunkori vagy egy minkori öltözet. És elkezdtem kutatni, hogy akkor a szunkorban mit hordtak, a minkorban mit hordtak, hogyan lehet ezeket megkülönböztetni. Főleg online forrásokból tájékozódom. Sajnos elég kevés nyomtatott anyag van, ami itt Magyarországon elérhető. Milyen forrásai vannak a témának? Ugye ember azt gondolná, hogy a kínaiak nagyon-nagyon sokat írtak a történelem folyamán, de ruházkodásról olyan klasszikus művek, mint mondjuk a teáról nem születtek. Vagy igen? Nem. Kifejezetten ruházkodásnak szentelt művek nincsenek, legalábbis legjobb tudásom szerint. Viszont nagyon sok egyéb klasszikus műben megjelenik. Például legutóbb a Konfucius Intézetnek készítettem egy felvételt, ott a hankori viseletekről volt szó, és nagyon érdekes, hogy a beszélgetések és mondásokban is több utalást található különböző viseletekre, hogy mit illik például viselnie valakinek, vagy bizonyos alkalmakkor mit viseltek. Tehát általában a régi viseletek kutatása az ilyen odavetett megjegyzések, félmondatok alapján szokott elindulni, illetve vannak azért tárgyi leletek is, régészeti leletek. Könnyű azonosítani, hogy miről van szó egy ilyen szövegben? Tehát, hogy Konfucius említi, hogy nem tudom, milyen köpenyt kell fölvenni, akkor tudjuk, hogy ez a köpeny az hogyan nézett ki? Sokan vannak, akik szakértői a témának, és tehát meg szokták ugye magyarázni, hogy ezek mik, de egyébként nem könnyű ezeket beazonosítani. Az segíthet, hogy nagyon speciális karakterek vannak ezekre. Tehát ezek olyan karakterek, amiket a modern kínaiban nem nagyon szoktak használni, vagy egyáltalán nem szoktak használni, és így legalább könnyű elkülöníteni, hogy melyik micsoda. Tehát mondjuk egy olyan szövegben, ami áldozati viseletekkel foglalkozik, folyton ugyanaz a karakter kerül elő, akkor legalább a funkcióját lehet tudni ennek a ruhának. Hogyha kicsit rekonstruálni szeretnénk a hagyományos kínai viseletet, nyilván így nehéz a hatalmas történelem távlatából ezt így megoldani, de mégis, hogyha egy kicsit így az ilyen általános hagyományokról a viseletet illetően tudnám mesélni? Általában kétféle viseletet szoktak megkülönböztetni, ami tényleg a történelmen végigvonul szinte minden dinasztiában. Az egyberészes, illetve a kétrészes viseleteket, és ez nemtől független, tehát akár férfiak, akár nők hordhatták ezeket. És gyakorlatilag ez az, ami állandó, tehát az egyrészes vagy kétrészes, illetve nagyon gyakori még, hogy hosszú ujjú ezeknek a ruháknak a nagy része, illetve hosszú az alsó ruha is. A női meg a férfi viselet az miben különbözött egymástól? Bizonyos korokban nem igazán különbözött. Amikor különbözött, ott sokszor a szabás volt az, ami különbözött, vagy esetleg anyaghasználat, színek is, illetve a ruhának a díszítése is. Tudsz arról mesélni egy kicsit, hogyha a divaton keresztül megjelentek esetleg társadalmi különbségek, és szerintem azért nyilvánvalóan ez egy igenleges válasz lesz, és hogyha igen, akkor miben? Tehát, hogy így színek, formák, anyagok, ilyen tekintetben. Abszolút vannak különbségek, igen. Sőt, a különbségek jóval élesebbek, mint mondjuk a nemek közötti különbségek. Általában
az anyag használatban vannak nagy különbségek. Tehát például, aki szerényebb környezetben él, az valószínűleg az olcsóbb anyagokat engedheti meg magának, és abból is kevesebbet. Tehát valószínűleg az ő ruhái kevésbé lesznek bő szabásúak. Ami a színeket illeti, ott is vannak különbségek. Ugye a színező anyagok, azok általában elég drágák voltak, ezért az élénkebb színű ruhákat a magasabb társadalmi pozíciójú emberek hordták. Illetve az is jellemző, hogy vannak úgynevezett színezetlen ruhák is, ezt általában nyilván a kevésbé jó anyagi helyzetű vagy társadalmi rangú emberek viselték. Le tud nekem írni egy férfit meg egy nőt a hangkorból? Mondjuk egy közepes rangú hivatalnokot. A hangkor az ugye nagyjából a római birodalommal esett egy időszakra, Krisztus előtti 200-as évektől Krisztus utáni 200-as évekig tartott, az első nagy birodalom volt Kínában, és hát nyilván öltözködési hagyományok is ekkor fektetődtek le. A hangkor nagyon érdekes korszak. Ebből az időszakból már vannak leletek, tehát effektíve tudjuk, hogy néztek ki az egyes ruhadarabok. Hogyha egy hivatalnokról van szó, akkor attól függ, hogy éppen hol jelent meg. Tehát, hogyha a hivatalban volt, akkor mindenképpen a hivatali viselet volt rajta, ami egy nagyon szabályozott, nagyon jól körülhatárolható viselet. Tehát ennek megvolt a szabása, hogy mennyire lehet bő, illetve a színe is nagyon, nagyon specifikus volt. Különböző udvari viseletek voltak egyébként, tehát nem csak egy az udvari viselet létezett, ez is alkalmaktól függött. Tehát mondjuk egy reggeli meghallgatásom másban volt az illető, mint mondjuk egy áldozati szertartásom. De mondjuk nadrágban voltak? Vagy ilyen egyberészes köpenyben, vagy miben volt? Nem, a hangkorban még nem terjedt el a nadrágviselés, illetve létezett nadrág, de ez csak mint alsónemű, és ez a nyitott nadrág volt, tehát alul középen nem varták össze. E fölött pedig mindig volt egy szoknya-szerű, vagy nyugati szemmel szoknyának mondható ruhadarab. Nőknél is? Nőknél is, igen. Tehát ez az alsó nadrág, ez abszolút nőknél is jelen volt. Ehelyett lehetett akár alsó szoknya is, mint férfiaknál, mint nőknél. Mennyi réteget viseltek magukon az emberek? Hány réteg ruhát? Minimum kettőt, tehát volt ez az alsó réteg, szoknya vagy nadrág, e fölött minimum egy réteg volt, de ez abszolút a társadalmi rang, illetve éppen az időjárás függvényében is változhatott. Azt tudjuk, hogy a nép egyszerű tagjai hogyan ruházkodtak? Ugye nyilván ilyen sír mellékletekben azért alapvetően az elitekről maradnak fenn szobrok, meg falfestmények, meg egyebek. De hát azért volt egy nagy tömeg, akinek valamit hordania kellett, őnekik van képi ábrázolásuk fennmaradva? Képi ábrázolás van, viszont lelet nagyon-nagyon kevés. Tehát ami fennmaradt leletként, az általában előkelők sírjából került elő. Képi ábrázolások vannak, például falfestmények, ott sokszor megjelennek szolgálók, illetve előadó művészek is, akik esetleg egyszerűbb társadalmi rétegekhez tartoznak. Ugorjunk mondjuk egy másfél évezredet, bő másfél évezredet az utolsó dinasztiára, tehát mielőtt még nyugati hatások értek volna kínai divatot, akkor hogy nézett ki egy tipikus kínai, mondjuk beszéljünk megint a hivatalnokról, hát mégiscsak ők ugye reprezentálták a kínai kultúrát leginkább. Igen, tehát a Qing dinasztiáról van szó, egy Manzhu dinasztiáról, ezt mindig fontos kiemelni, hiszen itt nem Han, tehát nem a többségi nemzedék volt ebben az időszakban az uralkodó, és természetesen megpróbálták, igyekezték a saját viseletüket hordatni a Han nemzetiségűekkel is. Ez például pont a hivatalnokok esetében jóval markánsabb volt. Tehát mondjuk, nem tudom, egy paraszt nem feltétlenül érezte annyira a nyomást, hogy ő manzsú ruhákat hordjon, de egy hivatalnok számára kötelező volt. Hogyha hivatalnoki ruhákról beszélünk, akkor nagyon jellegzetes a hivatalnoki ruháknak az újja. Ez tipikus manzsú sajátosság, hogy egy elszűkülő, elvékonyodó újról van szó, amit egy kézelő
egészít ki, ami hát lópata újnak szokták ezt hívni, formájában a lópatára hasonlít. Ez például tipikus mandzsú sajátosság. És tartottak benne dolgokat? Nem, ez túl szűk volt ahhoz. De korábban a ruhaújba tartották a mindenféle eszközöket, nem? Igen, ez abszolút jellemző volt. A legtöbb dinasztia során népszerűek voltak a bő ujjak. Ez esetleg elszűkülhetett a csuklónál, de alapvetően ez a bő új volt a meghatározó. Érdekes, hogy nomád dinasztiáknál, tehát például, hogyha a Yuan korról beszélünk, vagy mondjuk a Manzsú Qing dinasztiáról, akkor vékonyodtak el az ujjak, hiszen a nomádok lovas életmódot folytattak, gyakran vadásztak, tehát jóval többet mozogtak általánosságban. De visszatérve a bő ujjakra, igen, általában jellemző volt, hogy mindenféle apróságot ott tartottak. Mi jellemző egyébként így a kiegészítőkre, tehát adott esetben ékszerviseletre, vagy táskára, cipőre, ezek hogy kapcsolódnak ehhez? Itt is nagyon nagy szerepe van a divatnak, tehát koronként eltérő kiegészítőkről beszélünk. Ami általában szinte minden dinasztia során megfigyelhető, ezek a jáde kiegészítők, ezek már egészen a kőkortól jelen vannak a kínai kultúrában, és nagyon fontos szimbolikus jelentése is van. Különböző formákban, különböző funkciókkal jelenik ez meg. De nem csak jádéból készültek természetesen ékszerek, a nemes fémek is népszerűek voltak, illetve főleg a hajat díszítő a különböző ékszerek, hajtűk, stb. Ezek is gyakran készülhettek jádéból, nemes fémekből, drága kövekkel. És a cipők tekintetében? A cipők is abszolút koronként változtak. Általában viszonylag egyszerűek voltak, gyakran vékonyabb anyagból készültek, de például udvari viseleteknél vannak olyan korok, ahol kifejezetten egy dupla talpú cipőket hordtak, illetve megint csak visszautalva a nomád dinasztiákra, jellemző volt a csizma viselet is. Ez itt továbbra is az Orient Express, mai vendégünk Torma Laura, a Tusoló című blog szerzője, akivel a blogjáról, illetve annak
témáiról, elsősorban is a kínai divatról beszélgetünk, kínai divat történetről, hiszen ez az egyik hangsúlyos téma, ami megjelenik a blogon. A kínai történelemben olyan értelemben vett divatok, amik, ahogyan most használjuk ezt a szót, tehát, hogy mondjuk egy-két évig, vagy akár egy-két hónapig végig söpör valami mánia a nőkön, vagy akár a férfiakon, előfordultak? Tehát beszámolnak a források arról, hogy na most nem tudom, iszonyatosan csángánban, divatba jött a nem tudom, narancssárga színű, nem tudom, zsebkendőcske, vagy akármi. Igen, ez abszolút létezett. Lehet, hogy nem annyira gyorsan, mint például a modern fast fashion világában, de léteztek divatok, és ezekről vannak források is. Például festményeken megjelentek bizonyos ruhadarabok, tehát a bizonyos korra datálható festményeken gyakrabban jelentek meg egyes ruhadarabok, vagy akár a smink. Például a Tang dinasztiát szokták a kínai divat aranykorának nevezni. Itt kifejezetten gyorsan változtak a divatok. Általában még magát a Tang dinasztiát is négy rövidebb alkorszakra szokták osztani a divat jellemzői alapján. Ha már említette a sminket, azt el tudja mondani, hogy hogyan sminkelt egy kínai nő? Vagy esetleg férfiak is sminkeltek? Férfiak ritkán sminkeltek. Itt például gondolhatunk ilyen opera, színészekre, stb., de általában a nőkre volt jellemző. Kínában ugye a fehér bőr az ideál, a minél fehérebb bőr, ezt rizsből készült porral érték el. Nagyon bonyolult eljárással készült ez a por, amit aztán utána felvittek az arcra, illetve a különböző rúzsok, tehát a szájfestés divatja is folyamatosan változott, ebből is számtalan jellemző forma van. Fontos volt még a szemöldök is, ezt például régi kínai versekben nagyon gyakran megörökítik, távoli hegyekhez, vagy esetleg hernyókhoz hasonlítják. Ezeknek a divatja is folyton változott. A hagyományos divatnak a korszaka mikor ért véget? Tehát mikor kezdtek el a kínaiak nyugati módon öltözni, vagy mikor jelentek meg egyáltalán nyugati elemek a kínai ruházkodásban? Általában 1911-12-nél szoktuk meghúzni a határt, amikor a császárkor véget ért Kínában. Ezután Kína jóval nyíltabb lett, és a köztársaság korában kifejezetten erős volt a nyugati hatás. Érdekes, hogy a korszak egyik legjellegzetesebb ruhadarabja, amit ma egyébként nyugati szemmel a kínai ruhadarabnak tartunk, a Qipao, ez ebben az időszakban jelent meg. Ez alapvetően egy mandzsú ruhadarab, de nagyon sok nyugati hatás érezhető rajta, például az anyagok, az anyag mintája és színe tekintetében, illetve hogy kifejezetten szűk szabású. Ez ugye egy női ruha. Igen. Aki nem ismeri ezt a ruhadarabot, annak úgy írnám le, hogyha lát egy kínai stílusú fényképet, akkor általában valószínűleg ezt fogja viselni a nő. Ez egy nagyon szűk testhez simuló ruhadarab. Gyakran álló gallérral, rövid, hosszabb ujjal, és általában van rajta egy bevágás oldalt a comboknál. És ugye a férfiak esetében meg az a ruhadarab jelent meg ekkor az 1910-es években, amit mi Mao zubonynak vagy Mao öltönynek nevezünk, de ez ugye Sun Yat-sen nevéhez köthető, nem Maoihoz. Igen, ez ebben a korszakban jelent meg. Érdekes, hogy a nyugati nyelvekben mindenhol Maohoz kötik, pedig ugye korábban is jelen volt. Ez egyébként nem magától jelent meg, tehát nem kifejlődött, hanem Sun Yat-sen kifejezett kérésére alkották meg a szabók, ugyanis Sun Yat-sen egy olyan ruhát akart, ami modern, tehát az európai hadseregekéhez is hasonlítható, tehát az európai katonai viseletekhez is hasonlítható, viszont vannak kínai jellegzetességei. Milyen gyorsan jutott el az egyes társadalmi rétegekhez az inkább ilyen nyugati jellegű viselet? Tehát, hogy milyen hosszú volt ez az átmenet? Ez egy elég hosszú átmenet volt. A köztársaság korában voltak divat központok, a nagyobb városok, főleg Shanghai, Peking. Itt jelentek meg ugye először, aztán a vidéki nagyobb városokba jutottak el, és legvégül ugye falvakba, tehát ez egy elég hosszú folyamat volt. De összességében talán így az 50-es évekre már szinte mindenhol jellemző volt ez a nyugatias kínai viselet.
a 20. században megkülönböztethetők ilyen divatkorszakok? Igen, az egyik a köztársaság kora, tehát ez az 1911-től 49-ig tartó időszak. Itt nagyon erős a nyugati hatás. Aztán az új Kína megalapításától 1949-től nagyjából a 60-as évekig kezd a ruha inkább praktikus funkciókat betölteni, majd a kulturális forradalom alatt semmilyen dekoratív vagy önkifejező jellemzője nincs a viseletnek, tehát ebben az időszakban nagyon egyszerűek a színek, nagyon visszafogottak, bőszabásúak, nem feltétlenül az adott a viselő testére szabott ruhákról van szó. Majd a 80-as évektől megint látható egy nyugat felé fordulás. Aztán 90-es, 2000-es évektől pedig abszolút jellemző a nyugati viselet. És ma hogyan öltöznek a kínaiak? Tehát, hogyha elmegyünk mondjuk egy random kínai városba, illetve egy random kínai faluba, akkor mit fogunk látni? Van különbség városok és falvak viselete között. Én inkább a városokat tapasztaltam meg. Azt vettem észre, hogy Kínában sokkal szabadabban öltözködnek. Tehát az öltözködésnek sokkal inkább önkifejező jellege van. És számomra az volt nagyon érdekes, hogy nem feltétlenül áll összhangban az ember saját érdeklődési körével, vagy a saját személyiségével. Például nyugaton, hogyha látunk valakit teljesen feketébe öltözve, tipikus emos frizurával, akkor ahhoz társítunk általában egy személyiséget is. Kínában viszont a kettő abszolút eltérhet, főleg fiataloknál. Sok olyan ismerősen van, aki így mindenféle stílusokkal kísérletezik, és nem feltétlenül a személyiségéhez, vagy az érdeklődési köréhez illően. Vannak olyanok, most főleg így a fiatalok körére gondolok, hogy így nagyon extravagánsan öltözködnek? Igen, abszolút. Például a 2000-es évek elején volt az úgynevezett shamatha divat, ami kicsit ilyen punk rock hatásra alakult ki. Ebben egészen extrém frizurák jelentek meg, felállított haj mindenféle színre befestve. Szóval léteznek, igen, abszolút. Ez egy szubkultúrát is jelentett? Vagy egyszerűen csak így öltözködtek, de mondjuk attól még nem hallgattak funkzenét. Egyetlen vannak szubkultúrák öltözködési tekintetben? Abszolút vannak, de nem feltétlenül társul hozzá ez a kulturális jelleg. Tehát nagyon sokan vannak, akik mondjuk hip-hop, deszkás stílusban öltözködnek, de nem feltétlenül hallgatnak olyan zenét, nem feltétlenül deszkáznak. Kínai elemek élnek tovább? Itt említetted a Hanfu mozgalmat, ami ugye pont a kínai elemeknek visszahozására irányult, de ennek örvén, illetve ez ettől függetlenül látunk olyasmit, amit csak Kínában láthatunk? Igen, szerintem tovább élnek ezek a viseletek. Például nagyobb eseményeken a nők még ma is gyakran vesznek fel szívesen csíphaut. Illetve például családi eseményeknél, esküvőnél abszolút szoktak hagyományos ruhákat is hordani. Mennyire figyelhető meg esetleg egy ilyen fúziója a hagyományos kínai és a nyugati típusú ruháknak, most inkább ilyen minták, anyagok tekintetében, színekben esetleg? Ez nagyon érdekes. Mostanában figyeltem fel több kínai divattervezőre, akik abszolút ezzel foglalkoznak, hogy a kínai és a nyugati elemeket ötvözzék. Szerintem ez kapcsolatban van azzal is, hogy Kína egyre inkább öntudatra ébred, egyre fontosabbak a nemzeti értékek úgy általában, és ez a divatban is megjelenik. Vannak nyugaton is ismert ilyen nagy divattervezők, kínai divattervezők? Nyugaton talán annyira nem ismertek. Esetleg Guopei neve mondhat még valamit annak, aki így az haute couture világában mozog, de egyébként ezek a divattervezők, ezek a márkák sajnos nyugaton még nem annyira ismertek, de nem is feltétlenül ez a cél. Sok esetben kifejezetten kínai a célközönség. A koreai hatás az mekkora Kínában a divatra? Mert ugye mondjuk ilyen zenében, sorozatokban, egyebekben, Kínában is érvényesül a koreai hullám, ez az öltözködésben is megjelenik? Igen, az öltözködésben is, illetve például a frizurákban is nagyon, nagyon érezhető, illetve lányoknál inkább sminkben látszik, de abszolút érezhető.
Azt jól érzékelem, hogy a plasztikai sebészetnek nagyobb divatja van Kínában, mint akár nálunk? Sokkal nagyobb divatja van, mint nálunk, és összességében is elég nagy, elég jelentős a plasztikai sebészet Kínában. Főleg a szemhéj műtétek nagyon gyakoriak, illetve egyéb arc átalakító műtétek. Néha még bőrfehérítés is, ami nem feltétlenül sebészet, de az is gyakorlatilag egy tartós beavatkozás. Ennek mi a magyarázat, hogy ennyire fontos, hogy hogy néznek ki? Alapvetően Kínában, hogyha mondjuk akár oktatásról, vagy akár munkáról van szó, nagyon fontos a megjelenés, mivel hatalmas verseny van, valamivel ki kell tűnni a tömegből. És mivel a szülők minden gyereket rengeteg külön órára járatnak, ezért nem feltétlenül fog tudni kitűnni a képességeivel. Illetve vannak olyan munkák, ahol kifejezetten igénylik is. Például kínai banki alkalmazottaknál, illetve egyéb hivatalokban dolgozóknál én azt vettem észre, hogy kifejezetten csinos, jó megjelenésű embereket szoktak alkalmazni. Ez a szemhéj műtét, ez mit jelent, amit említettél, hogy mit csinálnak a szemhéjukkal? Ugye a nyugati szem és az ázsiai szem abban tér el, hogy a szemhéj máshol redőződik gyakorlatilag. Nyugaton ugye dupla szemhéjről beszélünk, nem feltétlenül a bőr mennyiségéről van szó, csak arról, hogy hol redőződik, és általában a nyugati szemek nagyobbnak tűnnek, és a kínai ideális ez lenne, hogy minél nagyobbnak tűnjön a szem. Hogyha a kínai életet nézzük, és nyilván így a főleg a munkavilágát, vagy az iskolákat, akkor mennyire jellemzőek, vagy mennyire van szerepük, hagyományuk az egyenruháknak, az ilyen egyenviseleteknek? Sokkal inkább, sokkal nagyobb szerepe van, mint mondjuk nálunk. Iskolákban szinte mindenhol, hanem mindenhol van egyenruha, ami szerintem mondjuk kifejezetten ronda. Tehát általában egy színű, vagy maximum két színű melegítőről van szó. A melegítő nadrág és melegítő felső lányoknak, fiúknak egyaránt kifejezetten ronda viselet. De egyébként a munkavilágában is nagyon sok helyen. Tehát például a kalauzok, minden közlekedési eszközön rendőrök, banki alkalmazottak is általában egyenruhában szoktak lenni. Azt jól érzékelem, hogy egy picit később kezdenek el mondjuk öltözködni a fiatalok? Tehát gimnáziumban is még egyenruhában vagy melegítőben, meg iskolaköpenyben, ilyesmikben járnak, és az a fajta szétöltözködés a különböző ízlésű fiatalok között, ami nálunk a gimnáziumban, vagy sőt már általános iskolában megkezdődik, az náluk későbbre tolódik? Igen, ez pont egybevág az én tapasztalataimmal. Én egy kínai egyetemen tanultam egy évet, és abszolút azt éreztem, hogy a kemény gimnázium, meg az érettségi után most végre egy kicsit szórakozhatnak, kicsit kiélhetik magukat, és ez az öltözködésben is megjelenik. Yeah.
怪，看你一脸，你一脸高尚。我问你，我问你，要不要吃爆米花？Ez itt továbbra is az Orient Express a civilradio.net-en. Vendégünk Torma Laura, Tusoló című blog szerzője, szerkesztője, akivel a blogjáról, kínai divattörténetről beszéltünk eddig, és most áttérünk egy másik témára, a kínai Harry Potterre, Harry Potter kínai fordításaira, hiszen Laura ezekkel is foglalkozott. Miért gondolta, hogy érdemes megvizsgálni, hogy miként fordítják a Harry Potter könyveket, meg filmeket kínaira? Kiskoromban én is olvastam a Harry Pottert, először magyarul, aztán később angolul is, és már akkor feltűnt, hogy bizonyos szavakat máshogy fordítottak, például a beszélőneveket, a varázstárgyakat, varázsigéket. Aztán Kínában jött egy olyan ötletem, hogy miért ne próbálnám kínaiul is elolvasni a Harry Pottert. És ahogy elkezdtem olvasni, nagyon érdekesnek tűnt például a nevek átírása, vagy bizonyos varázslattal kapcsolatos dolgok fordítása. Összesen mennyi varázsigét vizsgált meg, mennyiről beszélünk? Fejből nem tudom a számot, de az összeset. A kínai fordító ön szerint jó munkát végzett, tehát visszaad az eredetiből valamennyit? Először is fordítókról beszélünk, tehát három különböző ember dolgozott a köteteken. Nekem nagyon tetszett a varázsigék fordítása. Szerintem ezeket kifejezetten jól fordították le, ugyanis nagyon sok olyan varázsige van, ami azt várná az ember, hogy mondjuk esetleg csak kiejtés szerinti átírás. Ezzel szemben a kínai fordító lefordította az értelmét is, és ráadásul egy olyan kínai nyelvi formába öltötte, ami meg kifejezetten ehhez a kultúrához köti. Tehát nagyon sok csengyűt, vagy csengyűre hasonlító négy írásjegyes szerkezetet használtak a fordítók, ami szerintem egy kifejezetten zseniális megoldás. A Harry Potter egyébként mennyire népszerű Kínában? Nagyon népszerű. Legalább annyira, mint nálunk. Talán most már felnőtt ez a generáció, akik a könyv fordításával, illetve a filmek megjelenésével egy időben voltak fiatalok, tehát akkor voltak abban a korban, hogy ez érdekelte őket, de még mindig abszolút népszerű. Például nemrég nyílt meg egy ilyen filmes kalandpark, aminek egy nagyon nagy része Harry Potter témájú. Az eredeti könyvekben szereplő nyelvi megoldásokat mennyire tudják kínaiul visszaadni? Például az, hogy egyes szereplők nyelvjárásokban beszélnek, és egy nyelvi jellegzetességeik is vannak. Sajnos ez az egyik olyan dolog, amit nagyon hiányoltam a kínai fordításból. A nyelvjárások, nyelvi, egyéni nyelvi jellemzők egyáltalán nem jöttek át a kínaiban. A másik pedig az a nevek fordítása volt. Ugye az angol eredetiben nagyon sok beszélő név van, vagy jelentéssel rendelkező név van, ez a kínaiban sajnos elveszett. Egyszerűen csak átírják őket fonetikusan? Igen. Milyen egyébként a könyvek nyelvezete? Mennyire mondható egyszerűnek, vagy milyen nyelvtudás szükséges igazából hozzá? Szerintem azért érdemes egy jó középszintű nyelvtudás, de hozzá lehet szokni a stílushoz, tehát mondjuk így az első egy-két kötet után már nem olyan vészes. Említette a csengjüket, amiket a varázsigék fordításánál is alkalmaznak a fordítók. Mik ezek a csengjük? Ugye ezekkel foglalkozik a blogjában is. Igen, a csengjük ezek idiomatikus kifejezések. Általában négy írásjegyből állnak. A kínai kultúrában ezek nagyon régóta jelen vannak, tehát ezek olyan kifejezések, amelyeket szó szerint így szoktak használni minden környezetben. Vannak olyanok, amikhez történetek is kapcsolódnak, kicsit olyanok, mint nálunk a közmondások vagy a szólások. Tudnál erre esetleg egy példát mondani, ami számodra a legérdekesebb? Az első csengjű, amit megtanultam, erre nagyon élénken emlékszem, ez a hua shi tian zu volt, ami szó szerint kígyót festeni és lábat hozzáadni.
Ez is egy olyan csengő, ami egy sztorin alapul. Ez szerint néhányan versenyeznek. A díj egy üvegbor, és azon versenyeznek, hogy ki tud minél gyorsabban kígyót festeni. Egyikük nagyon hamar elkészül a munkával, és látja, hogy a többiek meg dolgoznak, úgyhogy tovább szépíti a rajzot, elkezd lábakat festeni a kígyónak. Aztán befejezi a második is, és magának kéri ezt az üvegbort. Az első viszont azt mondja, hogy hát hiszen ő végzett először, miért a másodikat illetné a bor. Mire a második, hát nem kellett volna hozzáadni a lábakat, hiszen a kígyónak nincs lába, így amit ő festett, az nem kígyó. Ezt milyen helyzetekben használják? Ezt akkor szokták használni, mikor valaki valami teljesen fölösleges dolgot csinál. Kínai szlenggel is foglalkozik a blogjában. Tudna mesélni itt az adás végén egy picit a kínai szlengről, tehát mik a főbb jellemzők, hogyan alkotnak új szleng szavakat, mennyire durva mondjuk a kínai szleng? Annyira nem durva, nagyon sok ami angol hatásra alakult ki, viszont vannak jellegzetesen kínai szlengek is, nagyon sok a rövidítés, ami az angol hatására alakult ki. Sok olyan szleng van, aminek van egy eredeti jelentése, és ezt ebből a kontextusból kivéve használják, vagy teljesen más jelentésben. Például vannak olyanok, amik mondjuk, mint nyugaton a mémek. Tehát mondjuk egy műsorban valakinek volt egy érdekes kiszólása, és akkor ezt elkezdik ismételni, és utána már abszolút nem a kontextustól függ, hanem önmagában alkotja a nyelv részét. Példát nem tud mondani rá? Például volt egy kínai sorozat, egy tévéműsor, ahol elkényeztetett fiatalokat küldtek vidékre, hogy megtapasztalják, hogy milyen is a vidéki, a falusi élet. És volt egy fiú, aki hát közutálatnak örvendett, annyira elkényeztetett volt, és egyik este a vendégcsaládjánál kapott egy tálételt, ami nagyon ízlett neki, és azt mondta rá, hogy zhenxiang, tehát, hogy nagyon finom. És attól kezdve ezt így elkezdték használni mindenre. Nem feltétlenül csak finom ételekre, hanem mondjuk mindenre, ami jó. Így generációk között mennyire van átfedés, illetve különbség a szleng használatban? Értik az idősebbek azt, amit a fiatalok mondanak? Óriási különbség van, de szerintem ez nyugaton is így szokott lenni, hogy az idősebb generációk, vagy mondjuk a szülők generációja nem sokat ért a fiatalok szleng használatából. De ugyanez megjelenik például az emojik használatában is. Kínában a sima mosolygós smiley-nak például a fiatalok körében kifejezetten negatív jelentése van, egy ilyen rezignált, életről lemondó, de mégis mosolygó smiley. Az idősek pedig az eredeti jelentésében, tehát mosolynak használják. A csúnya szavakat mennyire használják a mindennapi életben a kínaiak? Mennyire szoktak káromkodni, meg csúnyán beszélni? Egymás között használják. Én azt vettem észre, hogy velem szemben, mint külföldivel nem használják. Egymás között? Legalább olyan gyakorisággal, mint mi? Talán annyira azért nem. Bár mondjuk erre egy külföldiként nem volt annyi alkalmam, hogy ezt így halljam. Úgy vettem észre, hogy amikor én, mint külföldi jelen vagyok, akkor igyekeznek egy szabatosabb nyelvhasználatot képviselni. Nagyon köszönjük Torma Laurának, hogy elfogadta meghívásunkat, köszönjük hallgatóinknak a figyelmet és a Magyar Nemzeti Banknak a támogatást. Önök az Orient Express-t, a civilradio.net ázsiai magazinját hallották, a műsort Salát Gergely és Decsi Dóra vezették. Felhívjuk figyelmüket, hogy az Orient Express adásai nem csak a civilradio.net-en hallgathatók, hanem podcastként az interneten is. A címünk expressorient.blog.hu, de ott vagyunk a SoundCloud-on, az iTunes-on, a Spotify-on, az egyéb podcast alkalmazásokban és a YouTube-on is. A Facebookon pedig a Pázmány Péter Katolikus Egyetem Modern Kelet-Ázsia kutatócsoportjának oldalán lehet megtalálni az adásokat is készítőket. Tartsanak velünk a jövő héten is, a viszonthallásra! Igen,心疼你熬整夜。
是不是你的白天，最想念的人怎么总是梦也梦不见，你的夜晚是不是我的白天，每通电话都是未接来电，永远听不见，永远听不见，永远听不见，永远听不见。当你入眠，我才正要开始想念。早安前，能做的也只剩想念。细数你所有的优点，坚定确定你依然在第一名蝉联，直到黎明曙光透过窗帘，残忍地刺伤了我的双眼。是不是你的白天，最想念的人怎么总是梦也梦不见，你的夜晚是不是我的白天，每通电话都是未接来。